Sziasztok srácok, és ez Csében, ez az első videóm, amiben kettő kapszulatározót, az egyik ez a 2020-as RMR legendák kapszula, amiben hát ez nem olyan jó, és egy párizsos 2023 kihívó aláírás kapszulát is ki fogok nyitni. 3 headshotot adott le, akkor az olcsóbb kapszulát megveszem, viszont hogyha a 3 headshotot az ellenség ad le, akkor a drágábbikat fogom kinyitni. Hát reménykedek, hogy az olcsóbbat fogom kinyitni a videó végén, mert inkább azt nyitnám ki, mint a drágábbikat. Ezt legalább elrakhatnám, ezt a 2020-asat. Gyakorlatilag egy műkincs, 5 éves műkincs. Szóval azt nem annyira szeretném. Jó, egy kill. Az nem fáj, sajnos. Basszus. Ajjajjaj. Lekillelt. Jó, újra tölt és lő. Let's go. Nem lesz, mint hogy sokan lőttek volna, vagy sem. Mindenképpen visszanézem. Speedbe megy. Aj, headshot! Már lehet, hogy a második headshot. Nem szabad hagyni. Szóval visszanéztem a felvételt, és nem headshot volt, szóval még jóba vagyok. Mondjuk igazából tök mindegy, mert hogyha nem is ha egyik headshot se lesz meg, akkor egyes nyitok, és a következő videóra 5 matrica kapszulát fogok akkor kinyitni, szóval ez nektek amúgy jobb. Szerintem legalábbis. Basszus. Hát ez már bum. Fuck. Hát az hatalmas lose. Only Desert Eagle-om van. Szóval ez nem annyira jó, de... Basszus bombával. Oj, basszus. Headshot. Fuck. Ez pénzem maradt. $100.
Basszus. Nem. Ez egy 20-as matrica kapszula lesz. Basszus, pedig ezt meg akartam tartani. Hát... Akkor nyissuk. Egy navi. Hát nem vagyok megelégedve ezzel a nyitással. És azt amúgy itt látták, hogy egy ilyen szart tettem. Látták, hogy mecsközben nyitottam. Van valami túl jó nyitás. Ne, onnan figyelek oda. Ezt a mappot nem annyira szeretem. De azért vagyok ezen a mappon, mert rankedben még ezen a mappon nem voltam. Alapból már játszottam ezen ilyen privát meccsben. Ezt nem mondtam el még, hogyha én is 3-szor pályán eltalálok embereket, akkor a másik kapszulát is csináljuk, de legyen kicsit izgalmasabb. Mondjuk hát sokat nem ér, már még nulla headshot killt aztán. Ha szeretnétek meg, akkor olyan videót is fogok csinálni, amiben jó trade-upokat mutatok. Mert szerintem az se egy elhanyagolható videótípus. Olyan profitáló trade-upokat, hogy ilyen 80-90% ilyen pár fillérből. Olyat is mutatatok meg azért egy ilyen 10-20 eurós megérő trade-upokat. És ezzel itt is sok matricát, meg ilyeneket nyithattok. Ingyen gyakorlatilag. Profitból. Meg alapból azért a heti izékből is lehet profitálni. Húha, hogy megijedtem. Let's go! Küldtem egy smoke-ot. Honnan? Mozog már! Nem megy a billentyűzetem. Mondom, hogy nem megy. Na szóval. Itt is van az egyik gyönyörű skinem, amit igazából nem sokáig lesz nálam, mert ilyen 70 centből szereztem, és ilyen 2 euró körül van. Szóval, ja. Gyakorlatilag csak ez az AK jött ki. Amire észbe kapok, már lelőnek. Hogyha ma vagy ebbe a körbe csak én killelek és fire. Nem mindig most sok esély lenne rá. Jó, egy fel.
hogy megvan az első headshot kill. GG. Még esetleg, hogyha 4-ből 2 headshotot tolni, akkor meg lehet. Egy player meldöglött. Jó headshot. Még itt lenne a másik player. Na ez izgalmas volt, végre 2 headshot gyűlt össze. Akkor a köcsögök szükségmegoldás. Tudod mi a szükségmegoldás? Mármint, hogy... Szóval mi van? Jó. Ez lassan jön a kövi meccs. Meg amúgy srácok, nem tudom mennyire éri meg, de ilyen 24-es kapszulákat is vehetnék, mert most ez 0,25 van piacon. Nem tudom, hogy mennyire éri meg, majd írjátok le kommentbe. Én meg ez a talizmán készlet, ilyet szokott beadni a heti drop. Ezt amúgy megéri így venni, mert hogy ezt el lehet adni legalább. Mert hogyha áll, akkor veszek ilyet. Mármint, hogy felszedem onnan.